Király vagy Norbi? Nyilatkozzál, gyere! Nyilatkozzál! Ági, mit is mondtál, Ági? Ismétel. Nem foglak fölvenni. Nem ismersz? Öngyújtó kinél van? Éjjel. Hol a picsába van? Hello! Ne beszélj már csúnyán egy osztálykiránduláson, komolyan mondom. Azért itt a Bocsánatot szeretnék kérni. Nem, elnézést. Dehogy nem, mindenki benne lesz. Nem mutasd meg! Mi? Nem mutasd meg! Kérlek tőle, mondtuk Egy képet csinálunk. Egy képet. Na most. Ez az már lassan. Várjon már! Én is csináltam, sikerült. Kicsit eljöttök. Sikerült velem. Jaj. Igen, lehetne. Nem volt benne egy Érdekes képet. nem lesz mit küldenem. Szerintem, hogy... Tényleg majd ha a pendrive-ot majd adod Viki. Viktor? Rigi, neked meg csináltál. Igen, én nekem beszélek. Mit csináltam? Viki. Hol az öngyújtó? Adok egy pendrive-ot, elteszed. Mondtam valaki? Miért tettél bele bent? Rá Martin indított az előbb, várjál. Martin! Dávid, hol az öngyújtó? Martin! Norbi szerelmem. Jaj, bocsi, dia. Martin! Dia. Bocsi, dia, bocsi, dia, bocsi, kérlek, bocsáss meg, könyörgök, dia! Ne, dia, ne üss meg, kérlek, ne üss meg! Megvédelek, ne félj, ne félj! Fogjátok Robikit, ne üss meg, dia! Fogjátok! Beüti az arcom! És Vikit így oda Sem mondott semmi, hát a faszom. Szájba baszom az összeset. De olyan hosszú! Komolyan mondom. Mivel mit Te, gyertek. Én mondjuk... Ellik a kutya. Olyan szép! Nagyon nem vagyok fit for this camera picture at all. So I don't think you should be doing this Mondom at azt, all. hogy nincs szép. Ez Copyright. megsérti a személyi jogokat, ez a kamera. De ez tök jó, majd ezt leírod nekem, ne. Pakoljatok el mindent Dia, személyben, bocsi! jó?